Szavaztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon sok szeretettel üdvözlünk Szoki konyhájába, drága feleségemmel, Szilvikével együtt, ahogyan azt megszokhattátok. Nagyon kellemes vasárnapot kívánunk mindenkinek, és hát köszöntjük a vasárnapot egy nagyon kellemes tejfeles krumplilevessel. Ha szeretitek, próbáljátok ki, és ha esetleg ezt a módját, ezt a fajtát még nem készítettétek, rajta oda lehet állni. Nem esetben szoktam volt említeni nektek, hogy mennyire fontos szerepe van a leveseknek, éppen a hétköznapokban, vagy a vasárnapokban, szombat-vasárnapokban, teljesen mindegy, minden nap, tehát minél több leves csempészetek bele a konyhába, főzzétek meg őket, és a barátaitok, szeretteitek elé, család elé tegyétek le, tényleg nagyon-nagyon kell a leves a szervezetnek, és hát nem is említem nektek, rengeteg külföldi, főleg keleti konyhát tudjátok, ismeritek, töménytelen leves fogyasztanak. Én úgy gondolom, egy kicsit kezd kimenni a divatból a sok gyors kaja miatt, és sorolhatnám. Na, nem dumálok tovább, nosza elmondom nektek ezt a nagyon kellemes és tényleg egyszerűen összeállítható tejfölös krumplileves receptjét, megmutatom, készítsétek el, nem lesz benne hiba. Amit a deszkán láthattok, ez már egy megpucolt, és természetesen ki fogom nektek írni a súlyát, pucolt, vágott burgonya, jéghideg vízbe áll, át lett mosva. Láthattok vöröshagymát, fokhagymát, tejfölt, épp egy minimalista kolbász 100 g, lehet lángolt, avagy paraszt kolbász. Láthattok egy pici lisztet, zsírt, ecetet, jóféle kis zöld aranyat, petrezselymet, sót, fehér borsot, nyilván többfajta borssal lehet dolgozni, babérlevelet, és épp egy nagyon-nagyon pici majorannát használok föl, de tényleg csak annyit, hogy ne az domináljon, hanem inkább a nagyon nagy kedvenc petrezselyem. El is kezdem, és úgy gondolom, ez egy ilyen pikpak kategória, hogy nagyon-nagyon sok embernek kedvet fogok hozni hozzá. Tényleg nagyon gyorsan elkészítjük. Kezdünk! Indítunk egy kis vöröshagyma és fokhagyma aprítással. Sok-sok videóban megmutattam. Esetleg az újonnan érkezők miatt ezt ismét megteszem. Egyszer megfogom a vöröshagymát, és gorombára össze fogom vágni, így kerül majd lesütésre. Nagyon-nagyon egyszerű pikpak, nézzétek meg is vagyunk vele. Akinek nem annyira megy, pontosabban nem olyan gyorsan megy, nem kell kapkodni, szépen, óvatosan vágja össze. Na, vöröshagyma ennyi. Amit megmutatok, lényegében fokhagyma, művek, tudjátok, ripi-ropi, épp egy nagyon-nagyon picit megroppantom, és ezt is gorombára össze fogom vágni. Ennyi az egész, nézzétek meg. Miután meg vagyok a hagymákkal, azonnal folytatom természetesen. A kolbit ilyen nagyon-nagyon pici, vékony kis szeletekre vágom föl. Fölkarikázom egyszerűen. Indulhat ez a finom leves, pontosabban annak az elkészítése. Látjátok, egyetlen egy bő evőkanál zsíradékot olvasztok, sertészsírral dolgozom. Ezt is sok-sok videóban mondtam, akár libazsírral, kacsazsírral, sertészsírral, és legvégső esetben, hogyha gondoljátok, olajjal is el lehet készíteni az ételt. Vöröshagyma, fokhagyma kombó, és ide helyeztem 3 darab babérlevelet. Csak azért mondom ezt nektek most el, hogy úgy gondolkodjatok, amikor sötét egy babérlevél, ez csak egy kis tanács, sokkal-sokkal intenzívebb és erősebb illata és ereje van maga a babérlevélnek. Én most jelen esetben 3 darabot használok. Na, hozzá is küldöm őket, és gyönyörű szépen le fogom fonnyasztani, meg fogom rogyasztani a hagymákat, immáron a babérlevéllel együtt indítva. És természetesen, ahogy szoktam volt mutatni nektek, kezdésképpen épp egy nagyon-nagyon pici sót, egy ilyen csapott teáskanálnyit hozzáküldök, hogy minél hamarabb rodjanak össze. Körülbelül 2 perc elteltével Szoki, ne verd a lábas oldalát, szoktátok mondani, na, vagy valaki mondja éppen néha nekem, hát szoktam verni, na, tehát vöröshagyma, fokhagyma kombó babérlevéllel együtt lefonnyasztva, megrogyasztva, de nem teljes mértékben, hiszen ezt a minimális kolbászt hozzá fogom most dobni, és körülbelül egyetlen 1 percig tovább fogom pirítani, tovább fogom fonnyasztani a hagymákkal együtt, vagy pontosabban a hagymákat fonnyasszuk. Inkább azt szeretném mondani nektek, ebbe az esetben a kolbásznak egy nagyon-nagyon picit kiengedem a zsírját, és lényegében a levesnek összességében ennyi színe lesz, tehát ez nem kimondottan egy magyaros, tűzpiros leves lesz.
Mármint a paprikára utalok. Tovább is léphetünk, és látjátok, a kolbász kiengedte ezt a minimális kis paprikás zsírját, és mint említettem nektek, akár, hogyha gondoljátok, nyilván lehet paprikázni a levest, akár a habarásnál, akár a leges legvégén, vagy éppen a legelején. Majd mutatok a legvégén nektek egy kis praktikát, taktikát, tudjátok, nem is, inkább elmondom. Egy nagyon pici olvasztott zsírba beletesztek egy teáskanálnyi paprikát, elkeveritek, tudjátok, a paprika zsírba oldódik, és amikor megfőtt a leves, egy nagyon-nagyon picit bele lehet csorgatni, egyetlen egy átforralás, viszont nézésre meg is van a szín, aki gondolja, és így szeretne eljárni. Na, Szoki, ne pofázz annyit, jöjjön a krumplicska, rádobálom, és hamarosan föl fogom önteni. Itt nem kell lepirítani, olyan nagy jelentősége ennek nincsen. És szándékosan nem ezt a vizet öntöm rá, csak hogy lássátok a pontos mennyiséget. Na azért kavarunk egyet, összeforgatom, és azonnal el is kezdek fűszerezni. Megtörlöm a paraclimat. Tudjátok mit? Jöjjön először a fűszer, nincs olyan nagy jelentősége. Na, Major Anna, említettem nektek, nem teszek sokat, egy ilyen félpupos teáskanállal tettem hozzá. Jöjjön egy kis fehérbors, éppen egy csapottal teáskanál szinten. Hozzá küldök most még egy pici sót, mert tudom, hogy föl fogja venni, egy pupos teáskanál, és lényegében, mint említettem nektek, jöhet a felöntés. Kezdek egy jó 2 liter vízzel. Mehet rá a fedő, jöhet a főzés, és menet közben természetesen elkészítjük a habarást. Bőségesen van időnk. Nyilván szoktam volt nektek említeni a főzés idő alatt, nyugodtan egyszer-kétszer, ahányszor csak gondoljátok, kóstoljatok. Készülhet a habarás, roppant egyszerű az egész, sok-sok videóban ezt is megmutattam, és lényegében tudjátok, a habarás az egy sűrítési módszer. Na most, itt igazából sűrítünk, de nem az a cél, hogy egy vastag, tartalmas sűrítést készítsünk, inkább a levesnek az áttetszőségét veszem el. Na, hozzáteszem ezt a kevés lisztet, 30 g egyébként a tejfölhöz. Épp egy nagyon pici vizet teszek hozzá az elején, nem sokat, hogy erőteljesen és csomómentesen az egészet ki tudjam keverni, miután meg vagyok vele, jöhet egy nagyon pici víz még. Körülbelül fél perces a folyamat, érdemes rászánni az időt feltétlenül, és tényleg lehetőleg csomómentesen kikeverni. Aki úgy érzi, és hogy azt gondolja, nem sikerült, akkor egy szűrőn át kell ereszteni. Ez nagyon-nagyon fontos, semmiféleképpen ne legyen csomós, az nagyon-nagyon csúnya a levesbe. Fél perces művelet, mint említettem nektek, többször át kell menni, rajta át kell keverni, és egyébként amikor kész egy habarás, mondjuk azt mondtátok, hogy most megvagytok vele, érdemes odébb tenni, hiszen fő a leves, és néha-néha oda menni és belekeverni. Amikor azt látjátok, hogy teljes mértékben sima, akkor épp egy nagyon-nagyon pici vizet hozzá lehet még tenni. Nézzétek meg, nagyon-nagyon csinos, teljesen csomómentes. Jöhet egy nagyon pici víz hozzá, tovább keverem, félreteszem, és lassan sűrítünk. Jöhet a petrezselyen feldolgozása. Na most aki gondolja, nyugodtan, és ebbe a levesbe maximálisan elfér a szára is, ha belevágjátok. Én holnap egy nagyobb adag húslevest készítek, amiben ez is belekerül, és félre spulnizom ennek a szárát, tehát le fogom választani, félreteszem, és a leveleket gyönyörű szépen összefogva, egy nagyon picit összetömörítve, szoktam volt nektek mutatni, összerendezve, elkezdem összevágni, és természetesen nyugodtan, gorombára maradhat, hiszen ebbe a levesben nagyon-nagyon jól fog mutatni. Nem kell teljes mértékben finomra vágni. Jó párszor menjetek át rajta, ha úgy gondoljátok, meg lehet állni. Mutatom majd nektek az állagot, amire én szoktam megvágni ebbe az esetben. Pontot is tehetünk a levesnek a végére. Kiváltképp értem ezt az alatt, hamarosan elkészültünk. Mutatom nektek a tartalmat. Nagyon-nagyon szépen megfőzve a krumpli, nincsenek szétfőzve,
látszanak a krumpliknak az élei, ez is nagyon fontos. Pontosabban csak én vagyok ilyen, lehet. Én nagyon-nagyon szeretem pont precízen úgy főzni, hogy ne legyen atomjaira széthúlva a krumpli. Na, következésképpen mi történik most? Látjátok a habajást, amiben én is párszor belekevertem. Hozok egy kis forró folyadékot, egy kis hőkiegyenlítés történik. Ennyi körülbelül, hogy ne keverjük ki. A manipulátorral elkeverem, és lényegében az egészet vissza fogom zúdítani. Ki fogom forralni, hozzápakolom a petruskát, és lényegében el is készültünk. Ja, meg egy nagyon-nagyon pici ecet, feltétlenül és nagyon fontos. Ki is öblítem a tálat, kimossuk a tálat, nem pazarlunk semmit. Jöjjön egy kis petruska, pontosabban a kis petruska, mutatom nektek, és az állagot is gorombára van vágva, 3 erős csipettel teszek hozzá. Tehát inkább itt a petrezselyem dominál, mint a Major Anna. Jöjjön egy pici ecet, befogom az üveg száját, és éppen tényleg csak belecsepegtetek párat. Ennyi, kezi csókolom, 20%-os, több nem is kell bele. Egy kiforralás és készen is vagyunk. Természetesen, ahogy szoktam volt mondani, most ebbe a pillanatban, és én is megteszem, kóstolok egyet. Pici szervízkanalammal, és megnézzük, hogy szüksége van-e valamire. Épp egy nagyon-nagyon pici sót igényel. Ennyit teszek hozzá. Kiforralom a levest, fölteszem egy 10-es fokozatra, és lényegében tálalunk. Ennyire egyszerű volt. Fedő nélkül forraljátok ki, lehet tálalni. Nagyon sok szeretettel mutatjuk nektek a kitálalt végeredményt. Tejfölös krumplileves, tejfölös burgonyaleves, kinek hogy tetszik. Kitűnő ízvilág. Itt a téli napokon én azt mondom nektek, nagyon jó fog esni. Egyébként elmondva, én nyáron, amikor ez jéghidegek kihűl, akkor is lapátolom. Na, mutatom nektek a tartalmat. Nagyon-nagyon csinos, szép lett a leves. Enyhén van behúzva, látjátok, csak az áttetszőség van elvéve. Tehát nem kell nagyon sűríteni a levest. És itt mutattam nektek, nézzétek meg a krumplikat, vaj puhák, de mindegyiknek megvan a sarka, az éle. Tehát ez azt jelenti, nincsen szétfőzve. Nagyon-nagyon kicsi, minimális dolog ez, de érdemes odafigyelni rá. Kitálaltam egy adagot, és természetesen egy kis tejfölt még mellé rakva, hiszen nagyon-nagyon szeretjük, plusz tejföllel elfogyasztva. Feleségem Szilvikének kedvence almaecet, ő még fog csorgatni ebbe. Tehát, de itt lényegében rátok van bízva, bármilyen ecettel is dolgoztok, vagy éppen pluszba ízesítetek, arra vigyázzatok, pontosabban a mennyiségre vigyázzatok, hogy az ne legyen elhatalmasadó, ne legyen túlzó, hiszen akkor el is lehet rontani ezt a finomságot, és cukorral nem lehet javítani, tehát ezt ennél a levesnél felejtsük el, cukorral nincsen javítás. Na, fogadjátok nagyon sok szeretettel, fogyasszátok el nagyon jó egészséggel, ami még nem maradhat el, hiszen maradt egy petit manger, nagyon kevés petruska, bele fogom szórni viszont nézésre, el fogom keverni, és lényegében ülünk az asztalhoz. Na, ennyi volt az a leveske. Ha úgy gondoljátok, és tudom, hogy úgy gondoljátok, mert nagyon sokan írtatok nekünk, hogy leveseket még hozzunk természetesen, de elmondva, van egy lejátszási lista, pontosabban sok lejátszási lista van, de ott hozzá van téve, hozzá van adva egy levesek lejátszási lista, ott már magában rengeteg leves találtok. Na, még egyszer búcsúzom, vigyázzatok magatokra, nagyon szép vasárnapot mindenkinek, jó étvágyat ehhez a finomsághoz, sziasztok!